Monsieur le Premier ministre, bonjour. Bonjour. Vous êtes Viktor Orban, le dirigeant de la Hongrie, et plus que ça, une figure européenne pour vos adversaires. Vous êtes un cheval de Troie de Trump et de Poutine en Europe. Pour vos partisans, vous êtes l'espoir d'une autre Europe. Commençons d'abord par les événements guerriers, si vous le voulez bien. Les bombardements en Russie, en Ukraine. Y voyez-vous le risque d'une guerre générale en Europe? Nem. Pourquoi? Mert az oroszok ehhez gyengék. Ukrajnával sem bírnak el. NATO területet képtelenek lennének megtámadni. Alors pourquoi refuser que l'Ukraine se défende? L'Ukraine est un pays souverain, tout autant que vous. Vous semblez vouloir lui refuser le droit de se défendre. Természetesen joga van megvédeni magát. Sőt, nem csak joga van, hanem hősiesen teszi is. Alors, pourquoi, par exemple, demandez-vous la fin des sanctions contre la Russie? Az orosz szankciók tönkreteszik Magyarországot. Szerintem tönkreteszik Európát is, de ez legyen az európaiak dolga. Mi az elmúlt 3 évben 20 milliárd eurót vesztettünk a szankciók miatt. Ez a mi sztenderdjeinkben egy nagy szám. A szankciók tönkretesznek bennünket. Quelle est l'alternative? Poutine a mangé la Crimée. Il a mangé une partie de la Géorgie. Il est toujours plus menaçant. Que doit faire l'Europe? Simplement le laisser avancer? Meg kell vele békét, tűzszünetet kell kötni. Aztán békét kell kötni, és egy tartós európai biztonsági megállapodást kell velük kötni. Comment le garantir? Le président Macron est plutôt prudent. Il parle de troupes au sol, pas pour combattre, des troupes au sol pour garantir un cessez-le-feu. Est-ce que vous le suivez? Azt gondolom, hogy sem az európaiak, sem az ukránok nem tudnak megállapodni az oroszokkal. Az ukránok azért nem, mert éppen elveszítik a háborút, az európai pedig gyengék. Tehát megoldást egy orosz-amerikai megállapodástól várok. Vous avez dit vous-même, l'Ukraine est souveraine. Un peuple souverain peut adhérer, s'il le veut, à l'OTAN, à l'Union européenne. Est-ce que vous lui accordez ces droits? Ukrajna alkalmatlan arra, hogy a NATO-nak vagy az Európai Uniónak a tagja legyen. C'est ce qu'on disait naguère de la Hongrie aussi. Nem, mert Ukrajna már a háború előtt is egy csődben lévő állam volt. Ukrajnának a 1990-es évek elejétől kezdve nem sikerült működőképes ukrán államot kialakítania. Ezért az ukránok gazdasági beemelése az Unióba egy gazdasági csődöt jelentene a számunkra. De van egy nagyobb baj is. Nézze meg, hogy történt az Unió bővítése. A keleti irányú bővítés. Először mindenkit felvettek a NATO-ba. Ez garantálta, hogy a terület katonailag biztonságos. És utána következett csak az EU-s tagság. Ma ez lehetetlen. Ukrajna a NATO tagsága az azonnali és közvetlen háborút jelentene Oroszországgal. Ukrajna nem alkalmas arra, hogy tagja legyen az Európai Uniónak és a NATO-nak. Ez egy realitás. Nem kívánság, nem vágyálom, ez a valóság. Mondhatnám geopolitikai realitás. Mais pardon, en disant ça, est-ce que vous ne faites pas un cadeau à Poutine? Vous dites qu'elle ne peut pas entrer dans l'OTAN, mais encore une fois, l'Ukraine est souveraine. Votre pays est entré dans l'OTAN, personne n'a dit non, la Hongrie ne peut pas entrer dans l'OTAN. Igen, de én nem az ukránok fejével gondolkodom, hanem a magyarok fejével, meg az Európai Unió fejével. Nekünk magyaroknak és az egész Európai Uniónak nem érdeke, hogy közvetlen állandó háborús fenyegetésben és konfliktusban álljunk Oroszországgal. Ezért nem lehet fölvenni Ukrajnát a NATO tagságba. Il y a une incompréhension sur vos positions. Les Russes, la Russie soviétique est entrée en Hongrie en 1956 avec ses chars et l'a écrasé la Hongrie. Vous avez été un combattant anticommuniste. Pourquoi n'être pas solidaire de l'histoire des Ukrainiens, qui ressemble? Mi megértjük az ukránok történelmét, sőt, valószínűleg jobban értjük, mint a franciák, hiszen önök több ezer kilométerre vannak onnan. Az elmúlt 150 évben az oroszok 4-szer törtek be az én hazámba. Iszonyatos pusztítás. Egyszer ott maradtak 45 évig.
Ön el sem tudja képzelni, hogy ez milyen borzalmas volt. Hogy ez milyen károkkal járt. Tehát mi értjük az oroszokat. A mi álláspontunk a következő. Az oroszokat nem kedvelni kell, hanem meg kell velük egyezni. Oroszország egy geopolitikai realitás. Akkor is, ha valaki nem szereti. Il y a une maxime en français qui dit « baise la main que tu n'oses pas mordre ». Est-ce qu'au fond, c'est votre attitude? Est-ce que vous êtes en train de baiser la main des Russes parce que vous avez peur d'eux? Pont fordítva. Az oroszokkal csak az erőnyelvén lehet beszélni. Tehát Európának erősnek kell lennie. Az erőpozícióból kell tárgyalni. Most sajnos gyengék vagyunk. Ezért van szükségünk az amerikaiakra. De Európát meg kell erősíteni. Hosszú távú, tartós, biztonsági megállapodást az oroszokkal csak egy erős Európa tud kötni. Il y a deux attitudes à l'égard de Vladimir Poutine. Celle du président Macron, du chancelier Merz et aussi d'ailleurs de Keir Starmer et la vôtre. Vous êtes proche de Poutine. Jusqu'où peut aller cette proximité? Que voulez-vous? Voulez-vous par exemple que Poutine puisse revenir en Europe? Est-ce que vous l'accueilleriez en Hongrie? Nekünk nem Putyinról kell gondolkodnunk, hanem saját magunkról. Tehát nekünk nem Putyinhoz kell mérni Európát. Nekünk megvannak a magunk érdekei. Erősnek kell lennünk. És azokat kell képviselni. Mindenkivel szemben. Az oroszokkal szemben is. Az oroszok elnöke az oroszok elnöke. Ha Magyarország akar jönni, akkor tisztelettel fogadjuk. Vous avez accueilli déjà Netanyahou, qui lui aussi est sous le coup d'un mandat d'arrêt international. De la même façon, vous enverrez paître l'Union européenne, la Cour pénale internationale. Vous êtes prêt à accueillir Poutine comme Netanyahou? Netanyahu az Izrael miniszterelnöke, megadjuk neki a tiszteletet, és tisztelettel fogadjuk. Amikor fogadunk egy vezetőt, akkor az adott országnak és nemzetnek adjuk meg a tiszteletet, amit mi is elvárunk a magunk irányába, természetesen. Ebben a Nemzetközi Büntetőbíróság, amely egy politikai testületté vált, engem egyáltalán nem befolyásol. Quel est pour vous le rôle aujourd'hui d'Emmanuel Macron? Le président français et vous êtes aux deux extrêmes. Comment est-ce que vous regardez son rôle? Először is Emmanuel Macron Franciaország elnöke. Tisztelem Franciaországot is, tisztelem az elnökét is. Mióta a britek kiléptek az Európai Unióból, azóta radikálisan megváltozott a helyzet. Korábban a britek és a közép-európaiak együtt egy erős szuverenista blokkot alkottak. Nem engedtük, hogy Brüsszel elvegye a hatásköreinket. Brüsszel folyamatosan elveszi a hatásköreinket. A szubszidiaritás már a múlté. És az történik Európában, amit a franciák meg a németek akarnak. Mi nem tudjuk blokkolni az ő akaratukat többé. Ez megnöveli az önök elnökének a jelentőségét és a felelősségét is. Mais de quoi le soupçonnez-vous exactement? L'Union européenne, ce sont des membres à égalité. De quoi soupçonnez-vous Emmanuel Macron? Vous avez un bon rapport personnel avec lui. Tout à l'heure, on préparait l'interview, vous m'avez dit vous êtes tous les deux des bêtes politiques. Vous aimez bien batailler. Mais sur le contenu, vous êtes en désaccord sur tout. Európa jövőjében nem értünk egyet. Mindannyiunknak van gondolat Európa jövőjéről. Az önök elnöke egy progresszív, liberális irányba haladó Európát szeretne látni. Szerintem ez tragédia lenne Európa számára. Szerintem a bajaink abból származnak, hogy a hagyományainkat, a nemzeti szuverenitásunkat és a keresztény hagyományainkat feladtuk. Oda kellene visszatérni, a gyökerekhez kellene visszatérni. Ez két különböző irány. Qu'est-ce que ça signifierait concrètement? Vous dites retourner aux racines chrétiennes de l'Europe. Bon, vous n'êtes pas le seul, hein. Les Italiens disent ça, par exemple, aujourd'hui. Mais ça voudrait dire quoi? Ça voudrait dire quel changement concret en Europe? Nézzük egy konkrét példát. Magyarország egy olyan ország, nem engedi be a migránsokat. Kerítést építettünk a déli határainkra. Amikor kellett, katonai erővel is megvédtük.
Senki se léphet be Magyarország területére a magyar állam engedélye nélkül. Ehhez jogunk van. Mit mond Brüsszel? Nincs hozzá jogotok. Nem dönthetitek el, hogy kivel akartok élni, én Brüsszel fogom nektek megmondani. És amikor mi nem engedelmeskedünk, akkor minden nap fizetnünk kell $1 millió. Ma is itt ülünk, és én fizetek $1 millió Brüsszelnek. Mert nem engedem be a migránsokat. Na, erről beszélek. Bon, Premier ministre, mais l'Europe vous donne aussi beaucoup d'argent, vous le savez bien. Souvent, elle achète un certain nombre de vos accords, ça vous ne pouvez pas le nier. Pourquoi, si vous êtes tellement en désaccord avec l'Union européenne, pourquoi vous ne la quittez pas? Ó, de hát Európával mint gondolattal egyetértek. És nem tudunk kilépni Európából, mi vagyunk Európa. Azért vagyunk Vous n'êtes pas európaiak. d'accord avec l'Union européenne telle qu'elle est? Igen, az Európai Unió politikájával. Hát mert gyenge vezetésünk van. Hibát hibára halmoznak. Rossz válaszokat adnak a bajokra. Itt volt a migránsválság, félrekezelték. Covid-válság, félrekezelték. Zöld átmenet, félrekezelték. Háború, félrekezelték. Szankciók, félrekezelték. És minden válságot közben arra használnak, hogy centralizáljanak és jogköröket vegyenek el a nemzetállamoktól. Én de Gaulle álláspontján vagyok e tekintetben. On reparlera de Gaulle après, mais si vous voulez changer l'Europe, on comprend que vous voulez garder l'Union européenne, mais là, changer. Avec qui aujourd'hui est le phénomène de Madame Meloni, qui a des réussites, notamment économiques, est-ce qu'elle est pour vous devenue la principale force de votre camp? Hát vannak a szuverenisták és vannak a föderalisták. Meloni asszony a szuverenistákhoz tartozik. Én is. Szeretnénk minél szorosabban együttműködni. A brüsszeli bürokráciát meg kell fékezni. Nem diktálhatják ők az európai politikát. Vissza kell szerezni a jogainkat, nemzeti jogainkat. De az európai gondolat, ez nagy gondolat. Két nagy ígérete is van. Béke és jólét, ezért hoztuk létre. Ezért is csatlakoztunk. De ma ez már nem az unió, amihez csatlakoztunk, se béke, se jólét. En France, qui incarne le mieux vos idées? On comprend, vous espérez un axe, par exemple, avec Madame Meloni. En France, qui incarne le mieux vos idées? Est-ce que Monsieur Bardella et Madame Le Pen sont vos espoirs? Nekem nagyszerű kollégáim voltak Franciaországból. Még Chirac elnök úrral kezdtem. Nagyszerű volt. Kiválóan működtem együtt Sárközi elnök úrral. Micsoda szenvedély. Micsoda hadaszeretet. Micsoda hadaszeretet. Igen. Micsoda hadaszeretet. Szóval... Vous ne citez pas François Hollande, hein? Vous avez oublié François Hollande? Igen, ennek oka volt. Barnier biztos úr a nagyszerű együttműködő, szolgáltam őt. Fillon elnök urat is tiszteltem. Fillon miniszterelnök urat. Szóval sok jó élményem van. De a valóság az, hogy ebben a szuverenista versus európai szuperállam ügyben már csak egyetlen igazi harcos társam maradt Franciaországban. Ő pedig Le Pen. Ezt 20 évvel ezelőtt nem gondoltam volna. De az egész európai politika elment balra. Ça veut dire quoi? Soyons précis. Vous espérez la victoire de Madame Le Pen en 2027? Pour vous, c'est un événement? Egy vödörpesgőt megírnék. Qu'est-ce que vous feriez ensemble? Hát először is Le Pen asszony már akkor is kiállt a Magyarországgal szembeni igazságtalanságok ellen, amikor még nem is ismertük egymást személyesen. Mindig a szuverén nemzetek és államok pozíciát védte Brüsszelben. Hát 27-ben, ha ő lenne az elnök, akkor szívesen segíteném őt abban, hogy egy olyan költségvetést alkossunk a következő 7 évre, amely nem szórja el a pénzt a háborúba, nem engedi erősödni a bürokráciát,
és visszaadja a nemzeteknek azokat a jogait, amelyeket jogosulatlanul vett el a brüsszeli központ. Viktor Orbán, votre projet, de vous-même, vous y êtes venu au cœur de votre projet, il y a la question migratoire. Plusieurs pays européens ont co-signé une demande pour durcir des règles migratoires. Et, je ne vais pas tous les citer, mais il y a aussi des gouvernements sociodémocrates, le Danemark par exemple. En fait, est-ce que l'Europe est déjà en train de changer? Est-ce que vous lui admettez ça? Kevés. A mostani szabályokon fel kell lázadni. Mi ezt csináltuk. Azt nem lehet megengedni, hogy migránsok fölborítsák a rendet az utcáinkon. Az engedélyünk nélkül jönnek be egy országba. Erőszakoskodjanak a lányainkkal, meg az asszonyainkkal. Embereket öljenek meg, hogy antiszemitizmus, meg homofóbiát terjesztenek. Ez elfogadhatatlan. Ez lehetetlen. Ezt nem lehet széttartott kézzel nézni, jogászkodni, és azt mondja, hogy változtassátok meg a szabályokat, mert egyetlen megoldás. Nem szabad őket beengedni, és föl kell lázadni a rossz szabályok ellen. Viktor Orbán, là-dessus, d'autres vous suivent, y compris des sociodémocrates. En revanche, vous allez beaucoup plus loin. Quand vous affirmez, je vous cite, c'était en 2022 déjà, vous dites « Nous ne voulons pas être une race mixte avec des non-européens ». Est-ce que c'est une conception ethnique et, pour dire les choses, raciste? Nem, ez egy kulturális koncepció. Európának meg kell őrizni a saját európai keresztény gyökérzetét. És semmit nem szabad megengedni, mert ezt veszélyezteti. Quand vous dites race mixte, race, évidemment, quand on entend ça en 2025, ça résonne. Olvass el az amerikai alkotmányt, akkor nem fog meglepődni. Ez a szó minden nemzetnek a kontextusa más jelent. Az önök francia koncepció nem azon semmilyen kell, meg az amerikaival se. Mais sur le fond, ça veut dire quoi alors? Ça veut dire quoi sur le fond? Ez azt jelenti, hogy Európának vannak őshonos népei. És nem szabad megengedni, hogy az idegenek, akik idejönnek, többségbe kerüljenek. A mi kultúránknak, a mi hagyományainknak, a mi történelmünknek kell meghatározni Európa jövőjét is. És ennek, ha kell, erővel is érvényt kell szerezni. Alors, qu'est-ce que vous faites? Pardon, vous avez une natalité qui a encore baissé. Vous vouliez faire monter la fécondité, vous avez échoué. Je crois que vous êtes tombé à 1,38, etc. Est-ce que ça veut dire que vous êtes prêt à décroître, que l'Europe devienne toujours plus petite, parce qu'il n'y a pas 1000 solutions. Si ce n'est pas la natalité, c'est la migration. Én a magyarok nevében tudok beszélni. A demográfiai problémára a magyaroknak a migráció nem megoldás, azt elutasítjuk. A migránsokat nem engedjük be, a családjainkat támogatjuk, és bízunk abban, hogy a keresztény hagyományaink megerősödnek, és ismét lesz sok újszülött gyerekünk. Le vice-président J.D. Vance a tenu un discours très proche du vôtre sur les valeurs chrétiennes, sur le changement intellectuel, culturel en Europe. Est-ce que vous espérez une sorte de grande révolution conservatrice en Europe? Reménykedek benne. Nagyon szeretném, ha bekövetkezne. És nagyon boldog vagyok, Amerikában ez megkezdődött. De sajnos azt is látnunk kell, hogy a Trump elnök úr nem a megváltónk, csak a harcostársunk. Ha meg akarjuk váltani magunkat, azt nekünk kell intézni. Dolgozom azért, hogy Európában legyen egy konzervatív, nemzeti, keresztény többség újra. Ez lehetséges. Quel effet bénéfique vous espérez de Trump en Europe, sur ce plan-là, sur le plan culturel? Qu'est-ce que vous espérez? Hát először most még nehézségekre számítok. Mert a vámok ügyében meg kell egyezni. És az amerikai elnök az kemény partner. És most derül ki, hogy a mi európai intézményeink vezetői azok pehely súlyak, ők meg szuper nehéz súlyú. De meg lehet vele egyezni, ha nehezen is, de meg lehet vele egyezni. Aminek viszont örülök, és már pozitív hatás, hogy Amerika beszüntette a progresszív baloldali NGO-k és média finanszírozását a mi hazánkban. Ami egy mély sérelme volt a szuverenitásnak. Az USAID-et felszámolták, és ez nagy öröm a számunkra. A legutóbbi választáson, 22-ben nagyon sok pénz érkezett az én ellenfeleimhez külföldről,
azért, hogy erősítse őket a választási harcban ellenem. Megérti talán, ha ennek nem örülök. Monsieur le Premier ministre, ça c'est le grand jeu international. Les Russes payent, les Chinois payent, les Américains payent. Entrons dans les droits, la question des libertés dans votre pays. Vous savez combien les Européens sont inquiets à ce sujet-là. De ne fizessen senki. Nálunk az a szabály, aki politikával foglalkozik, az nem fogadhat el külföldről pénzt senkitől, se keletről, se nyugatról, és ez ragaszkodnunk kell. Még Brüsszelből sem szabadna. Les institutions européennes sont inquiètes de façon très concrète. Elles ont engagé des actions juridiques contre vous, par exemple dans la répression des homosexuels que vous êtes en train de mener. Le fait que, en ce mois de juin, le simple fait de participer à la Gay Pride pourra être puni. Est-ce que vous êtes en train de trahir des libertés fondamentales en Europe? Egyáltalán nem, Magyarországon szabadság van. Jöjjön el, nézze meg. Pas celle-là. Pas celle-là. C'est des libertés fondamentales de manifester. Nem, a magyar alkotmány világosan beszél. A magyar alkotmány azt mondja, hogy a gyermekek védelmének joga minden más jogot megelőz, a gyülekezését is. Ezért olyan gyülekezést tartani Magyarországon, amelyek a gyerekek számára nem kívánatos, nem lehet tartani. Ez nem szabadságkérdés Magyarországon. Magyarországon mindenki úgy él, ahogy akar. Ha akar férfival, non, il ne s'agit pas ici du droit des enfants. C'est autre chose, on ne parle pas de ça. On parle du droit de manifester dans une démocratie libérale. Pardon, on peut manifester pour le mariage homosexuel, contre le mariage homosexuel, pour l'extrême droite, pour l'extrême gauche, pour la peine de mort, contre la peine de mort. Ça s'appelle la liberté. Pourquoi est-ce qu'en Hongrie, on ne peut pas manifester simplement parce qu'on est homosexuel? C'est grave, c'est une violation de droit. Igen, a mi koncepciónk más. Lehet tüntetni, de csak olyan formában... Non, ils seront punis. Lehet tüntetni, de csak olyan formában, hogy a gyermekeknek a jogait és érdekeit ne sértse. Ezért kijelöltek olyan helyszínt, ahol meg lehet tartani ezt a gyülekezést. De nem lehet végigvonulni a városon, és nem lehet olyan hatást kifejteni, amely a mi meggyőződésünk szerint ellentétes a gyerekeink érdekeivel. De összejöhetnek, megtarthatják, és erre van is helyszínük. Vous voyez bien que vous avez franchi là un seuil dans des pays même conservateurs. Il y a des gay pride, ils sont libres, ils n'en veulent pas à vous ni aux enfants, c'est leur liberté absolue. En Israël, il y a des gay pride, il y a une partie d'Israéliens qui sont très conservateurs. Partout dans le monde, enfin, une grande partie du monde, libre, ça existe, et pas chez vous. Liberté de la presse, la même chose. Vous êtes en train de prendre des mesures contre la liberté de la presse au nom des influences étrangères. Vous voyez bien que pour l'Europe, vous avez franchi le seuil qui vous met en dehors. Magyarországon a média tekintés része külföldi kézben van, és külföldről finanszírozzák. Magyarországon a sajtó teljesen szabad. Szerintem a politikai vitáknak a diverzitása Magyarországon, az meghaladja a franciát. Azok a kritikák, amelyeket Magyarországon teljesen szabadon el lehet mondani, azok sokkal életerősebbek és radikálisabbak, mint a legtöbb európai országban. Excusez-moi, c'est vieux comme le monde. Vous avez été anticommuniste. La CIA payait les médias pour diffuser de la propagande pro-Ouest. Et ça a servi. Vous étiez content à l'époque. Voilà, toutes les puissances ont le droit d'essayer de leur façon. Ça s'appelle la liberté, que ce soit la liberté internationale ou la liberté à l'intérieur d'une nation. Szerintem ez nem így van. Valóban voltak ilyen idők, és nagyon boldog vagyok, hogy ezek elmúltak. Amíg Magyarországon kommunista hatalom volt, és szovjet megszállás, addig a külföldi beavatkozás másképpen mutatkozott. Most Magyarország egy szuverén állam, nincs idegen csapat az ország területén, demokrácia van, az emberek döntenek. Semmilyen külföldi pénzügyi befolyást nem fogadunk el a politikai életben. L'Europe, un jour, ne peut pas perdre patience. On voit à quel point déjà elle est en train de s'inquiéter. Vous risquez d'être privé du droit de vote au Conseil européen. On risque d'en arriver là. Hát de miért veszíteném el, hiszen igazam van. Jó dolgokat képviselek, jó ügyeket képviselek. Vous avez peut-être raison de votre point de vue, mais il se trouve qu'il y a d'autres pays européens. Konstruktív együttműködő partnerek vagyunk. Fontos nekünk Európa. Európai Unió boldog lehet, hogy Magyarország tagja, egy komoly, szép, nagy hagyományokkal rendelkező és erős ország a tagja. Jó helyen vagyunk mi.
Est-ce que c'est une illusion réactionnaire? Vous aimez bien le général de Gaulle. Vous savez que le général de Gaulle était conservateur sur certains plans. Il était même contre la pilule, mais il a évolué. On ne peut pas retenir les mœurs. Les mœurs ont changé. En réalité, est-ce que vous êtes un réactionnaire? Magyarországon ezt a szót mi nem használjuk. Traduisez-le comme vous voulez, ça s'appelle comme ça. És Magyarországon a nők reményeim szerint Európában a legszélesebb jogokat élvezik az életükre vonatkozó összes kérdésben. Most vezetjük be például azt, hogy aki 2 gyermeket szült, az élete végéig nem fizet semmilyen jövedelemadót. A legerőteljesebb családtámogatási rendszerünk van Magyarországon. Igaz, hogy a házasság az egy férfi, egy nő, és a gyerekek joga minden más jogot, szabadságjogokat is megelőz, ma a gyermek még annál is fontosabb, de a nők Magyarországon egy kivételes státuszban vannak, és mindent meg is teszek annak érdekében, hogy ez megmaradjon. On a l'impression que vous vous rapprochez de Poutine aussi par là, c'est-à-dire que la loi sur les influences étrangères ressemble, tout ce qui concerne l'homosexualité, la répression de l'homosexualité, vous êtes en train de le ressembler. Pour vous, Poutine est-il un dictateur? Azt próbálja megérteni, hogy ahhoz, hogy én megfogalmazom a gondolataimat, és Magyarország kijelölje a saját irányát, ahhoz nincs szükségünk senkivel való összevetésre se. Nem érdekel, mit csinál Putyin, nem érdekel, hogy szervezi Oroszországot, engem a saját népem érdekel. És nem akarom megengedni, hogy bárki beleszóljon abba, hogy a magyarok úgy éljenek, ahogy akarnak. Se Brüsszel, se Washington, se Moszkva. Én egy szuverenista vagyok. Az oroszok ügyét meg majd intézi az oroszok elnöke. Une question personnelle. Moi, je vous avais vu à Budapest il y a peut-être 30 ans. Alors, à l'époque, vous étiez jeune combattant. Vous aviez été jeune combattant courageux contre le communisme. Aujourd'hui, vous êtes ami des régimes autoritaires. Vous êtes le chouchou du Parti communiste chinois, quand même. Alors, à votre défense, les Européens sont très lâches aussi avec les Chinois, certes. Mais enfin, vous êtes l'ami, vous êtes le préféré des Chinois en Europe. Comment expliquer ça? Le Orbán anticommuniste pour la liberté, vous avez combattu pour la liberté en 89, et aujourd'hui l'ami de la dictature chinoise. Comment est-ce qu'on va de l'un à l'autre? Ce n'est pas une provocation, vraiment, au fond, expliquez-nous, parce que ça explique une part de l'Europe de l'Est. Ez 2 kérdés, válasszuk őket külön. Minden ország miniszterelnökének az a dolga, hogy barátokat gyűjtsön az országa számára. Szerintem az önök elnöke is ezt csinálja. Kína egy fantasztikusan nagy ütemben erősödő ország. Minél jobban együtt akarunk velük működni. Törökország és a török világ egy fantasztikusan erősödő ország és terület. Együtt akarunk velük működni. Az Európai Unió egy stagnáló ország, de egy stagnáló terület, de gyönyörű, és együtt akarunk vele működni. Sőt, a része akarunk lenni. Oroszországgal is együtt akarunk működni. És amikor Amerikában a demokraták voltak kormányon, még Trump előtt, akkor is együtt akartunk működni az amerikaiakkal, mert a külpolitikának az a lényege, hogy barátokat gyűjts az országot számára. Tegyél más országokat érdekelté abban, hogy te sikeres legyél. Én ezt csinálom. Ez a dolgom. Ami ezért nem szabad összekeverni az ideológiával. De az ideológiai kérdés fontos. Én valóban utcai harcos voltam, utcai szabadságharcos. Én most is az vagyok. A szabadságot ma Brüsszelből fenyegeti veszély. Ez ellen kell harcolnunk. Qui gagne à la fin? Est-ce que vous ne sous-estimez pas les démocraties libérales? Les démocraties libérales ont été colonialistes, elles savent parfois avoir même sortir des règles. Hein. Elles ont quand même réussi à casser les reins de Saddam Hussein, de Kadhafi, de Milosevic. À la fin, est-ce que la démocratie libérale, même celle qui organise les gay pride, etc., justement parce que c'est la liberté, elle est plus forte? Ezt egy téves fölfogásnak tartom. A világban bekövetkezett változások Milosevic-től Kadhafiig nem függnek össze a liberális demokráciával. Azok a geopolitikával függnek össze, meg a nyers erővel. Az a szósz, amivel a liberálisok ezt leöntik, viszont a világ liberálisok és autokraták küzdelmében egy teljesen fals fölfogás. A világ nem így néz ki. A világ nagyon különböző, egymástól különböző országokban, és nagyon sokszínű képet mutat. És minden országot a kultúrájából kell megérteni, nem az ideológiából. Nem várhatjuk el a kínaiaktól, vagy az oroszoktól, hogy olyanok legyenek, mint mi. Hát ők mások. Más kultúra, más politikai rendszer. Nekünk a sajátunkkal kell foglalkozni. A miénk alapja a kereszténység, a szabadság, a részvétel,
a demokrácia. Mi így tudunk élni. Nekünk ezt kell erősíteni. Ezen belül persze vívunk a liberálisokkal. Remélem, hogy a mi érveink és a mi programunk az erősebb lesz minden európai országban, mint a liberális ellenfeleinké. Viktor Orbán, merci d'avoir été notre invité. Én is köszönöm.